Sziasztok! A mai napon úgy döntöttem, hogy magammal viszlek titeket a városba, ugyanis beszeretnék menni egy-két helyre, egy-két ilyen kicsit különlegesebb élelmiszerboltba, amit már egy jó ideje kinéztem, vagy már nagyon régen voltam, és úgy gondoltam, hogy ha ez titeket is érdekel, hogy így kiruccanok a városba, és bemegyek ezekre a helyekre, lehet, hogy majd iszok valahol egy kávét is, lehet, hogy majd valahol bekapok valami finomságot, így ilyen ebéd és vacsora közötti időszakban, úgyhogy remélem, hogy ez a fajta tartalom is érdekel titeket, és természetesen, hogyha szereztem valami újdonságokat, valami kis különlegességet, akkor azt itthon mindenképpen megmutatom nektek, hogy végül miket is szereztem be, de magukat a boltokat is igyekszem egy kicsit jobban bemutatni nektek. A videó nem tartalmaz szponzorációt, szóval saját magam kíváncsiságából is megyek az egyik helyre, a másikban meg tényleg nagyon régen voltam már, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mit találok esetleg, amit meg tudok venni, úgyhogy feltételezem, hogyha ezt a videót látjátok, akkor volt értelme ennek a mai napnak, és van elég tartalom, hogy úgymond érdekes is legyen. Na de, nincs más hátra, mint hogy elinduljunk és bemenjünk a városba. Itt is vagyok a városban, pár szösszenetet láthattatok már, hogy hogyan jutottam ide. A Nyugatitól elsétáltam a Jászai Mari térig, és akkor onnan nem messze van ez a Culinaris nevű bolt. Oda mentem be, mert már 1000 éve nem voltam, és mi régen a budai oldalon laktunk, és ott is van egy Culinaris, és sokszor szoktunk oda járni. És amúgy most is csak 3 dolgot vettem, mert amúgy meg tényleg nagyon drága, de tényleg olyan kis különleges dolgok vannak, de hát igen, nem a mindennapi heti bevásárlásra van kitalálva. Na mindegy, szóval örülök, hogy elmentem, mert már nagyon régóta terveztem, úgyhogy most egy darabig azt hiszem nem kell ide visszatérnem. Na mindegy, és akkor utána úgy döntöttem, mert itt pont elsétáltam egy ilyen specialty kávézó mellett, hogy akkor beugrom egy jeges kávéért, mert végre jeges kávé időszak van. Ennek nagyon örülök, mert általában, hogyha bent vagyunk a városban az Ákossal, és kávét vettünk így, amikor hűvösebb idő volt, akkor is olyan forró volt a kávé, és én olyan sokáig ittam, hogy mindig várni kellett arra, hogy megígyam végre, és akkor, hogy mehessünk tovább. Na, de most a jeges kávét azért egy kicsit gyorsabban tudom meginni, és még ez egy ilyen barátságos méret, mert vannak azok a még nagyobb méretű kávék, ahol nem tudom, 3 deci tejet iszok, meg egy fél deci kávét, mindegy, azokat nem annyira szeretem. Ez teljesen korrekt, meg nagyon finom ez a zaptej, amit beleraktak. Úgyhogy most ezt itt megiszom kis nyugiban, itt ebbe az Olimpia Parkba csücsültem le. Azért tartom egy kicsit így a kamerát, mert amúgy játszótér is van a környéken, és azt se akarom, hogy azt higgyék, hogy nem tudom, a gyerekeket videózom. De mindegy, szóval most ide kiültem egy kicsit, szívok magamba D-vitamint, aztán megyek tovább, mert még 2 helyre el szeretnék menni. Az is ugyanígy itt van a Jászai és a Nyugati között, csak úgy döntöttem, hogy inkább azt visszafele nézem majd meg, és akkor meglátjuk, hogy ott miket szerzek be. Illetve bocsánat, a 2 közül csak az egyik bolt, a másik az egy hely, ahol enni szeretnék valamit, és bízom benne, hogy esetleg lesz majd hely. Hát most még időben vagyok, talán nincsen vacsoraidő, és nem lesznek sokan, és akkor nyugiba tudok enni egy kicsit, és akkor természetesen valamit majd az Ákosnak is viszek haza, hogy az se legyen, hogy én itt ínyenckedek, és ő meg lemarad mindenről, de most ez így alakult, hogy csak egyedül bejöttem a városba, és akkor egy kicsit járkálok egyet.
Na, megjöttem. És igen, ez most egy hirtelen váltás, hogy voltam a Kicsi Japánban, az egyik helyükön, mert most már azt hiszem 3 helyen is jelen vannak, és akkor utána beszaladtam a Falu Delikátba. De megmondom őszintén, minden tiszteletem azoké, nem tudom, tartalomgyártóké, influencereké, akik olyan bátran tudnak videózni az utcán, vagy bárhova, ahova bemennek. Nekem ez még egy kis szorongás, így, hogy nem volt velem az Ákos. Mert amikor ketten megyünk, akkor az úgy megint más. Akkor nem annyira feltűnő, hogy én így, nem tudom, tartok egy telefont, vagy egy kamerát magam elé, és akkor videózom a dolgokat. Na mindegy, úgyhogy nem túl sok felvételt csináltam, majd igyekszem ebben is fejlődni. Én próbálom, nem tudom, tiszteletben tartani azt is, hogy vannak rajtam kívül egy üzletben, vagy egy étteremben mások is, és nem szeretném azt, hogy most nem tudom, telibe másnak az arcát így felvegyem, és ezért igyekeztem csak úgy magamat, vagy ami ott előttem van, azt videózni, de remélem, hogy így is átjött az, hogy miket is ettem. Szóval, mielőtt mutatom, hogy végül miket vettem a faluban, meg a Culinariusban, a Kicsi Japánban 2 ilyen kis sushi szettet vettem. Az egyik az egy ilyen lazac nigiri válogatás volt, amin különböző módon voltak elkészítve a lazacok, van, ami csak simán a lazac volt, van, amin volt egy kis majonéz, meg még valami, meg ikra, meg hasonló, meg volt, ami meg volt perzselve, tehát nem volt teljesen nyers. Nagyon jó volt. És akkor emellé a 6 lazac nigiri mellé én kértem még 4 darab ilyen makit is, ami azt hiszem avokádóval, meg ezzel a surimivel, az a rák imitáció, amit néha lehet venni a Lidlben is, amikor vannak a japán hetek. De én azt gondoltam, hogy ezek a makik kisebbek lesznek, mert úgy máshol ahhoz voltam hozzászokva, hogy ez tényleg akkora, hogy be is tudod kapni egybe, tehát nem kell külön még harabdálni, vagy félbeharapni, vagy hogy mondjam. Hát az elsőt megpróbáltam egyben megenni, de hát majdnem megfulladtam. Szóval a másodiktól kezdve így félbeharaptam, és akkor így fokozatosan ettem. Ez az egyetlen dolog talán, ami annyira nem tetszett, hogy szerintem ezeket akkora méretűre kellene csinálni, hogy egy makit, nem tudom, általában nem kéne, hogy félbe vágjál, vagy harapjál, hanem azt úgy egybe kell megenni. De mindegy, de amúgy meg nagyon finom volt, tehát tényleg fantasztikus az, hogy mennyire friss itt a lazac. Most én ugye csak ilyet ettem, de mi már voltunk, azt hiszem, az Üllői úton, vagy hol van a másik hely, az eredeti helyük, ott is voltunk már, és most nemrég nyílt egy izakaya egységük is, és azt majd az Ákossal együtt szeretném kipróbálni, mert amúgy meg a tulaj az eredeti japán, az alkalmazottak nem feltétlenül mindenki japán származású, de hát nincs is ezzel semmi baj. De amúgy, ahogy bemész ebbe a helybe, ugyanúgy köszöntenek téged, mint hogyha Japánban kimennél egy ilyen izakajába, egy ilyen sushizós helyre, hogy így hangosan köszönnek, hogy te beléptél, és hangosan köszönnek, amikor elmész. Szóval ez egy fantasztikus élmény, úgyhogy mindenkinek tudom ajánlani, hogy a Kicsi Japán nevű hely bármelyik egységébe menjen el, és nem fog csalódni, és ha valaki nem szereti a halat, rengeteg olyan opció is van, amiben nincsen hal. Tehát ez egy tévhit szerintem, hogy ha valaki sushizik, akkor az csak is halakat reprezentál, sokkal tágabb ennél az egész, na mindegy, szóval fantasztikus volt. Amúgy a kávé is nagyon finom volt, tényleg olyan jól esett úgy sétálni egy kis jéges kávéval, hogy végre ez az időjárás van. Na mindegy, szóval mutatom. Ja. Aki ismeri az Ákos csatornáját, mert azért vannak itt köztetek páran, ők tudják, hogy Budapestről és Magyarországról csinál angol nyelvű ilyen turizmussal kapcsolatos videókat, de közben ő gyártja saját magának a kis mörcsöket is, úgyhogy ez a táska is onnan van, ezt ő csinálta, vagy hát dizájnolta. Na mindegy, itt most adtam egy kis reklámot a férjemnek. Szóval kezdjük a Culinariusszal, és mindjárt nézem is, hogy itt miket vettem. Azt hiszem a faluból, amit vettem, a blokkját azt nem raktam el? Nem, mert ez a
Ez a kicsi Japánban, amit ettem. Szóval a faluban, most nem emlékszem már, hogy kb. Mennyit fizettem. Na mindegy. Szóval Culinaris. 3 dolgot vettem, most itt jó háttal beszéltem hozzátok. Na mindegy. Római köményt, és most mondhatjátok, Kata, hát ebben semmi különleges nincsen, és ez így is van, de már nagyon régóta fent van a listámon, hogy venni szeretnék. Most úgy megláttam, és mondom, jó, oké, én ezt most itt megveszem, és azt hiszem, mindjárt mondom, 1000 forint volt ez a... Hány grammos? Ez 45 grammos. Tehát semmi extra, de most ezt megláttam, megvettem. Akkor Ákosnak vettem valami kis különlegességet, mert ő nagyon szereti az ilyen erős mustárokat, és akkor vettem neki egy olyan mustárt, ami elvileg sörrel van ízesítve. Amíg nem erős, és nincsen nagyon sör íze, akkor én is megeszem, de amúgy ő nagyon szereti ezeket a jó erős angol mustárokat is, és akkor ez a mustár, ez 1700 forint volt. Tehát nem olcsó, mint már mondtam, de most úgy gondoltam, hogy nem tudom, egy évben egyszer el lehet menni egy ilyen boltba is, és ez 140 grammos. És akkor, amit úgy magamnak vettem nasinak, de nagy ritkán az Ákos is eszik belőle, az egyszerűen csak egy aszalt datója, és nem tudom mennyire fókuszál rá, szóval aszalt datója, és igazából ez sem túl különleges, inkább amiatt vettem, mert nekem nem mindegyik aszalt datója ízlik, és amúgy egyszer, amikor random egy Tesco-ban jártunk, akkor a Tesco-nak van saját márkás aszalt datójája, és nekem eddig az ízlett a legjobban, de oda olyan ritkán megyünk, és ami a Aldiban van aszalt datója, nekem az se ízlik, nekem száraz, tehát hogy én jobban szeretem azt, hogyha kicsit még úgy van ilyen, nem ragacsos, vagy nem is tudom milyen textúrája, tehát nem szeretem azt, amikor ki van szárítva nagyon, vagy hogy olyan kemény, nem is tudom, hogy mondjam, illetve azokat se szeretem, amiben még mag van. És ebben elvileg nincsen mag. Úgyhogy ezt így magamnak vettem, és lehet, hogy ki is bontom, ha már itt ennyit beszélek róla. Amúgy meg nagyon tele vagyok, szóval tehát semmi extra. Ez egy datója. Aki nem látott még datóját, annak mutatom, és nincsen benne mag. Igen, tehát, hogy puha legyen. Nagyon jó. Ez is nagyon olcsó volt. Ez 1400 forint volt, és ez 200 g. Biztos, hogy ennél olcsóbban vettem annó Aldiban is, meg hát a Tesco-ban végképp. De most úgy megláttam, megkívántam, mondom, akkor ez most itt jó lesz így nassolásnak, mert ebből ilyen 3-4-et eszek egy nap, tehát nem viszem túlzásba, mert ennek azért magas a cukortartalma. És akkor bementem a Falu Delikátba, mert őket amúgy instán követem, úgyhogy még nem is voltam, és nagyon tetszik, amit instán csinálnak, hogy ilyen kis vicces videókkal próbálják promózni magukat, és elsőre így azt hittem, hogy ez egy nagyobb hely, hogy nagyobb és több dolog van, de azért ugye felvágottak, vagy inkább azt mondom, nem felvágottak, hanem az ilyen húsáru résznek, mint sonka, meg kolbász, ilyenek vannak, ezt lehet venni, meg talán egy-két sajtot, és akkor vannak alkoholok, és akkor vannak mézek, ilyen termelői termékeik vannak, tehát hogy például most ez is Nagy Krisztina kistermelő, amit vettem, fügelekvárt, és azért vettem fügelekvárt, és most lehet, hogy anya meghallja, hogy lekvárt vettem, és kiakad, de mert ugye ő is szokott lekvárokat gyártani, de inkább baracklekvárt, vagy néha eperlekvárt, meg hasonló, és most a fügelekvárt azért vettem, mert amikor voltunk Győrben, akkor az Ákos egy olyan pizzát evett, amire fügelekvárt raktak, és annyira finom volt, hogy mondom, jó, akkor legyen itthon, illetve hogyha ilyen kis sajttálat csinálunk, meg ilyen szalámis tálat csinálunk magunknak estére, amikor esetleg borozunk egyet, akkor szerintem nagyon jól passzolna ez a lekvár is ezekhez a camembert sajtokhoz, meg hasonló. Már többször láttam másoknál is így videóban, hogy fügelekvárral eszik ezeket a sajtokat. Na mindegy, hogy vettem ezt,
Ezen rajta van az ár, ez 1800 forint ez a kis üveg. Nem olcsó, most azt próbálom kitalálni, hogy ez 160 g. De hát mivel nem kenyérre fogjuk kenni, hanem csak így finoman, amikor így falatozunk, akkor ahhoz most teljesen jó. Még soha nem vettem, úgyhogy gondoltam, akkor megkóstoljuk. Ilyen a belseje, nem tudom mennyire látszik, mert azért most kibontani nem szeretném. És akkor összetevők füge, méz, cukor, citromsav, ennyi. És akkor amit vettem még, ilyen nassolásnak, ők csinálják házilag a kis pogácsáikat, és 3 féle pogácsát vettem. Vettem egy sajtosat, hogy ne csak én egyek finomakat, akkor Ákos is, egy burgonyás, ilyen kis mini, kis házi pogácsák, és káposztás pogácsát is vettem, nem tudom mennyire zoomol be, vagy fókuszál rá. Ezt a 3 félét vettem, mindegyikből egy pár szemet, csak hogy megkóstoljuk, meg hogy akkor Ákos is kapjon valamit. De én most ezt a káposztásat meg is kóstolom, mert én szerintem káposztás pogácsát még nem ettem soha. Jó tudsz. Na hát ez lettem volna én, így ezzel a kis kiruccanásommal. Remélem, hogy tetszett, még hogyha egy kicsit más is, és én is egy kicsit kikerültem itt a komfortzónámból, ami hát ugyebár a konyha. És hogyha szeretnétek, hogy nem tudom, hasonló videók legyenek, amikor csinálok egy kis ilyen me time-ot, hogy elindulok egyedül a városba, és felfedezek helyeket, és kipróbálunk dolgokat, akkor írjátok meg nyugodtan, kíváncsi vagyok a véleményetekre, vagy majd jól megírjátok, Kata, inkább maradj a konyhában, és itt gyártsad nekünk a tartalmat. Nekem mindegy, én most jól éreztem magam, fantasztikus idő van, úgyhogy jól telt a nap. Mint mindig, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!